aki a buborék újó napra összegyűlt itt nálunk. Szeretném bemutatni először is a Taiko Dob együttest. Ők nemrégiben alakultak, amatőr csapat, viszont be fognak nekünk mutatni 4 számot. És örömmel értesítek mindenkit, hogy ki lehet majd próbálni a dobokat, náluk lehet majd érdeklődni. Először 2 számot fognak eljátszani, utána bármilyen kérdésre szívesen válaszolnak, ki fognak rakni szórólapokat, azokat bátran vegyétek el. Vannak nyílt napjaik, amikor szintén ki lehet próbálni a dobokat, hogyha valakinek tetszik, nyugodtan iratkozzon föl nálunk, lehet érdeklődni, mindenben teljesen segítők. Hallgassátok sok szeretettel a Taiko Hungary Dob együttest. És érezzétek jól magatokat! Vannak a szórólapok, valaki